Nem is a vállat fáj igazából, de mégis itt érzed a panaszt. Sziasztok! Ebben a videóban a vállfájdalomról fogok beszélni, hogy honnan is ered ez a fájdalom. Nagyon röviden, nagyon sok helyről eredhet, viszont ez a példa, amit most nektek hoztam, az a cervikális szakasz, tehát a nyaki szakasz, ami miatt vállfájdalmad lehet, hogyha társul mellé nyaki szakaszról érintett fájdalom, akkor szinte biztos, hogy ennek a szakasznak az érintettsége ide fog kifutni, és általában a deltoid izmokat és a humerus, tehát a felkar külső laterális oldalát érinti ennek a fájdalmának, és mozgás közben azt fogod érezni, hogy a váll izületében szúró, vagy esetleg nyomó állandó fájdalom van, de még éjszaka nyugvó pozícióban is előléphet ez a fájdalom. Ha ilyet tapasztalsz, akkor egy szakemberrel vizsgáltass meg a nyakadat, és el fog múlni a vállfájdalmad.